No, most téged kérdezlek, fordult a legkisebbhez, te hogyan szeretsz engem? Úgy, édesapám, ahogy az emberek a sót, válaszolta a legfiatalabb királykisasszony. Csak annyira, mint a sót, te hálátlan, folyamát rá a király. Nincs helyed az udvarban, de még az országban sem. Ne is lássalak többé, ha csak ennyire szeretsz. Hiába sírt, könyörgött a királykisasszony, hiába magyarázta, hogy az emberek így meg úgy szeretik a sót, nem volt maradása. Elindult hát világra a legkisebb királykisasszony. Ment, mendegélt, míg nem betévedt egy rengeteg erdőbe. Szaladt erre, futott arra, mégsem talált ki a fák sűrűjéből. Végül egy odvas fában hozta meg magát. Az erdőben szedett eplet, málnát, szedret, mogyorót, azokon érdegélt. Tán egy esztendőbe is beletelt, mire arra vetődött a szomszédos királyfi. Ahogy a leány meglátta, ilyettében elbújt az öreg faót.